Sziasztok! Lányok, fiúk, én vagyok az Assassin's 2-ja, és köszöntek az első részen az egész csatornáról. Ja, és mit csinálunk ebben a részben? Hát elkezdek egy survival-t egy szerveren, pontosabban a Mesteremci szerveren, a Legion Craft szerverén. Mesteremci Creation Legion Craft szerver. Ja, és akkor vágjunk bele per volt. Telkek. Először is megyek a telkekre. FPS. Jó. És úgy beírjuk azt a komandot per p auto, és kapunk is egy telket, ahogy lássátok. Na, akkor craftolok egy barkács asztalt. Craftolunk egy facsákányt. Ja, és akkor még bányászni peró. Jobb. Aztán. Esik az eső. Csak hogyha látszik ide a bányába. Ja, csak egy kicsit ide lehet is fényes. Ja. És akkor most pedig azt fogom csinálni ebben a részben, hogy elkezdek egy Survival Minecraft sorozatot egy szerveren. Ja, ha akartok, ti is feljöhettek tőlem nyugodtan. Nem, igazából ezt még mondtam, mindegy, hülyeskedés. De nem hülyeskedjünk inkább. Na. Szóval 30 kő, zúzott kő szerintem elég lesz nekem. És per PH. És akkor haza is mentünk, itt van a telkünk. Ja. Úgy hát akkor folytassuk. Egy kőcsákány. Kőbaltam. Kőásó. És ennyi, nekem elég lesz kezdés. Jó. Isten. Ez egy fatelep. Jaj. Leesünk, semmi baj. Ja, innen szedjük a fát. De majd fogok venni csemetéket és elültetek. Mert nem jövök mindig ide. És aztán csak egy ház. Na. De addig még van úgyis. Na. Egy csomó fal leesett. Itt a pár fát. Na jó. Per PH. Ebben nem lehet per spawn akkor. Per PH. Jó. Kondeszko. És no. Ezt akarom mondani, hogy lesznek más játékokról is videók, nem csak Minecraft, de lesz Minecraft is, lesz más játék is, ja, és akkor mi kéne nekünk? Hát persze, hogy egy nagy láda, de
tényleg úgy írja nagy láda. Nagy láda. És egy kemence. Na. De akkor folytassuk. Mi is kéne nekem? Hát berakok pár cuccot a ládába. Ebből most ami van nálam, ezt berakom így. Akkor meg bányászni. Pervart a vadonba. Még nem lehet venni ki blokkokat. Kockákat, ahogy akarjátok mondani. Ja. És már lehet. Látszik is. Valaki torozik. Na. Igazából nem azért mondtam első videót csinálni, hanem azt akarom mondani, hogy első videó az egész Mester MC-ből. Ja, ez Mester MC kliensből, mert csak egy videónk van eddig vele. Ja. Na. De lesznek más videók is, például lesz Mester MC Hunger Games. Majd később. Na. De akkor én hogy szoktam szervereket? Lássuk egy olyan hát jó mélyre, mondjuk úgy. És itten befogom így a kockákat, így visszarakom. Ja. És én itt le fogok szetthomolni. Ja. És akkor oda fogok tudni én bányászni. Ja. És én is nem tűnik fel a bányám. Ja. És nagyon hasznos lesz. És naponta 2 részt vagy 3 részt fogok videózni. Mostantól. Ja. Jó. Ide jó lesz. Na, meg egy kicsit. Ó, itt is be. Így. És kezdhetünk el bányászni. Ja. Így szoktam bányászni, össze-vissza. Aztán majd valakiük adok csokis. Hát. Így. Jaj. Na. Ma 2 részt fogok felvenni. És mind a 2 a Legion Craftról lesz. Ja. És itt a menjenek. Tehát itt ezt őket így. Ne. Jó. Akkor folytathatom én a bányászást. Most csak így bányászok. És egy felfedezett bánya. Össze-vissza bányászok. Ja, és ide beütöm a Perset Home parancsot, és otthon beállítós, hogy beég a Super Home,